Hát mindenhonnan érkeztünk az országból, mivel egy országos klub vagyunk, sok taggal Budapesten, de Pécstől Nyíregyházáig, Miskolcig vannak tagjaink, akik itt összegyűlünk évente most már. Mi a célja ennek az összejövetelnek, és mikor érkeztek? Hát így egybe ez így egy olyan kérdés, amire hosszan is, meg röviden is lehet válaszolni. Célja különösebben, ha egyik feléről nézzük, akkor nincs célja, a másik meg egy olyan hatalmas célja van, hogy az egyesületünk tagjai ismerjék meg egymást. Tehát ne redukálódjon le a szokásos találkozóká ez a összejövetel, ahova az ember kihozza a szép veterán autóját, együtt van, mit tudom én, 1 óra, 2 óra, 3 óra hossza, elmennek, megnéznek egy műemléket, hazamennek, és mindenki örül, nem. Hanem ide azért jövünk, mert Csongrád bekerült a klub életébe szerves részként, ugyanis van egy helyi kötődésű klubtagunk, aki ajánlotta nekünk ezt a helyet már 4 évvel ezelőtt, hogy jöjjünk itt össze, mert nagyon kellemes minden, és nagyon jók az adottságok. Eljöttünk, az első alkalommal egy hétvége volt, aztán akkor a tagság igényelte, hogy kicsit legyen hosszabb, akkor péntektől, aztán még szerdától, és most viszont már hétfőtől itt van a kemény mag, aztán folyamatosan a munkahelyekről elszakadás függvényében jönnek a többiek is. Mi tetszett meg a városunkban? Miért maradtak meg itt? Mert úgy tudom, hogy most már több éve járnak vissza ide rendszeresen. Igen, ez a 4. év, és biztos, hogy lesz 5. jubileum is, rajtunk nem fog múlni legalábbis, mert amint ennek a dolognak itt vége van, hazamegyünk, fölkerülnek a fotók, a videók a honlapra, meg különböző helyekre, kibeszéljük, jó, áttárgyaljuk, hogy milyen jó volt, és bármilyen furcsán hangzik, de mindenféle ötletekkel, játék ötletekkel, meg az itt eltöntendő időt jópofává tevő ötletekkel, az ötletelés elindul szinte egy hónap múlva. Azért, hogy jöhessünk legközelebb. Azért jövünk ide, mert egyszerűen hihetetlen, amilyen kedvesek itt az emberek, de ezt szó szerint mondom, hát abból kell kiindulni, hogy itt vagyunk egy gyönyörű strandon, ősfás parkba, fürödhetünk reggeltől estig, és felverjük a sátrunkat, a lakókocsinkat, főzhetünk bográcsba, tehát ez egyszerűen olyan plusz, vagy olyan furcsa dolog, hogy megdöbbentő a mai világban, hogy ahogy hozzánk állnak itt, meg kell, hogy mondjam. Amellett hozzáteszem, hogy most már szeretünk ülni a meleg vízbe, és mint öregebb veterános tagok, autósok, motorosok. Ha jól látom, akkor nem csak maguk a tagok érkeztek, hanem a családtagjaikat is elhozták. Igen, hát erről annyit tudnék mondani, hogy amióta élettem a klub elnöke, nekem van egy gondolatom, amit azt hiszem ebben a rendezvényben sikerült abszolút kiteljesíteni, kicsúsosítani, hogy ne az autóról szóljon a veterán találkozó, hanem az autó tulajdonosáról, a feleségéről, az unokájáról, az apukájáról, meg a családjáról, ismerjük meg egymás szokásait, milyen sört szeret, milyen zsíros kenyeret szeret, vagy mit tudom én. Ami viszont ott jön vissza, hogy a többi autós centrikus, tehát a felvonulás, bemutató jellegű eseményeken egy olyan baráti társaság jön össze, aki nem csak azt tudja megmondani, hogy annak a srácnak van egy piros Fiatja, hanem tud róla mindenfélét, mert együtt ül a Csongrádi medencébe órákon keresztül, és beszélgetnek az életről, meg mindenről. Ha jól értem, akkor ez egy kirándulás, egy összetartás. Mivel töltik itt az idejüket? Tehát mondta, hogy játszanak, a meleg vízbe vannak, esetleg valamilyen konkrét programjuk is van, vagy csak egyszerűen spontán eljönnek, és ami jól esik, azt csinálják? Igen, tehát ez így minden igaz egyszerre. Ugyanis hát meg kell, hogy mondjam, olyan játékokat is játszunk itt, ami nagyon sok mosolycsal mindenki arcára, mert felnőtt komoly emberek horgolási és kötési versenyt tartanak, és autó alkatrész szét összeszerelési versenyt tartanak, hogy ki melyik, ugye itt mindenki ért egy picit az autóhoz, ki milyen gyorsan tud leszedni, felrakni egy kereket, milyen gyorsan tud szétszedni egy motorblokkot és összerakni, és meg mindenféle, és emellett ilyen mondom,
hogy horgolási verseny, papucs elrugás, távolsági versenyzés, meg mit tudom én, aminek ugye mindenféle vicces díjai vannak. Hát ez az, ami kell. Lazulás, egy szóval.